Talán csak nem bor van benne, vagy pálinka egy kis gyerek. Nem. Mézzel van csorduló. Érezd el. Hát te, Dani, mondd, mit rejtegetsz? Ajándékba mit tervezgetsz? Szép uruján minden darab, a kisdernek nagy kis marad. Elhoztam, hogy átadnám, benne kedvenc 1000 nótám. Kispásztor, könnyes a szemed. Ajándékod, vagy mi lehet? Itt a kicsi doloszkában egy madár félok a párban. Én találtam, nevelgettem, mind a kettőt oly gyengéken. Elhoztam a szűzanyának, a boldog édesanyának, hogyha majd az áldozatot, Jézusért tanítotjátok, ezt adjátok köszönetként Istennek a kisgyermekét. Milyen figyelmesek vagytok, vigasz nélkül el nem hagytok. Örömöm e kisdert felett, ti csak még megtetézitek. Áldott legyen minden figyelmesség a világon, mint egy ember a másiknak nyújt, s vele az Úr Jézusnak. Nézzétek társadalmat, talán már itt vagyunk. E hely fölött állt meg vezérlő csillagunk. Azám, de itt nincs más, csak egy kis istáló. Királyhoz ez a hely semmiképpen sem való. Az istálóban is csak egy kis gyermek van csupán, akit édesanyja karjában tartják. Igaz, kisgyermek csak, de én hiszem, tudom. Nem hiába jövünk bosszú nehéz úton. Megtaláltuk végre, akire úgy vágytunk. Ez a kicsi gyermek, ami nagy király. Jézusom, hitemben lábad elé teszem minden aranyamat, minden földi kincset. Uram, Gáspár király, én melléd térdelek, hogy köszöntsem Jézust, az én reményemet. Illatozó tömjénk ajánlok fel néked, cserébe árazd ránk égi kegyelmedet. Afrikai földről jöttem én el hozzám, hódolni néked. Te Jézus földi nagy király. Ezt a mirhát én néked ajándékul hoztam. Kérlek, emlékezz még majd ekkor róla. Nagy ajándék, nem hiányzott a jó szándék. Apró cseprő áldozatok, bárha kicsik, nekünk nagyok. Anyukámnak segítettem, a konyhát is kisepertem, játék elszántam, tiltam, nem nyomottam, nem is sírtam. Ennyi jót is ennyi szépet, mindezt tettük érted. Imádságból áldozatot, neked adjuk tiszta szívből, kicsi Jézus úgy szeretünk. A földön ilyen szép estét nem láttunk el soha még. Mennyi jó érzés, mennyi szeretet tölti el az embereket. Akik Jézus megismerték, életük neki szentelték. Szent Karácsony éjszakája, valóra vált szívünk álma. Nem álom ez, hanem élet, az Isten emberében. Adjunk neki dicsőséget, így a földön békesség lesz.
Mindenünk nevében nagyon szépen köszönöm azt a rengeteg munkát, időt és egyéb szolgálatot, amit úgy a szereplők, mint az énekkarosok ebbe a műsorba fektettek. Külön szeretném megköszönni Katika tanárnéninek, hogy elvállalta az egésznek a rendezését, és nélküle ez a produkció nem jött volna létre. Köszönjük szépen! Adja Isten, hogy ez a kis este, ez megmelengesse a szívünket. Ez a belső melegség, ha valaki egy kis külső melegség rájuk, talán még van egy kis forradból hátul, kifele